Hozam című hetente jelentkező gazdasági magazinunkat látják, köszöntöm Önöket! Több fejlesztés valósult meg a közelmúltban Szekszárdon és környékén. Hatalmas az érdeklődés az újdonságok iránt a szekszárdi borkedvelői körében, akik adott esetben nem restek mélyen a pénztárcájukba is nyúlni, hogy részt vehessenek exkluzív környezetben különböző programokkal összekötött borkóstolókon, dűlőtúrákon. ...2016-ban kezdtük el tervezni, akkor volt egy pályázati lehetőség, és részben pályázati forrásból valósult meg EU-s pályázat, ez 16-ban lett beadva, 17-ben lett elbírálva, majd újra kellett tervezni az egészet, mert hát közben a különböző gépek, eszközök, anyagoknak az ára annyira megemelkedett, hogy egy újratervezés után 2019. augusztusában indult meg az építkezés, két hónapig a földmunkák történtek, és a valós építkezés az 19. októberében kezdődött meg, és 2020. augusztusában megvolt minden engedélyünk az építési hatóságtól, a NÉBIH-től, különböző engedélyeket megkaptuk, és szeptember 4-én vonultak le az utolsó szakemberek, és aznap kezdtük a szüretet. Tehát ez úgy volt, hogy még délelőtt itt dolgoztak a villanyszerelők, délután kezdődött a szület szeptember 4-én, és szeptember 14-én palackoztuk az első bort itt. Vagyis kevesebb, mint egy év alatt megépült az üzem, és az idei rozét már itt palackozták. Mivel a rozéborok iránti kereslet felfutóban van, a dolgozók azonnal birtokukba vették az új üzemet, és serényen dolgoztak az elmúlt hónapokban. Több mint 10 000 palackot értékesítettek két hónap alatt ebből a borból, mondja a Rappai József. A pincészet 410 millió forintos beruházáshoz 200 millió forintos uniós támogatást nyert, a többit önerőből finanszírozták. Tehát majdnem 2000 négyzetméter hasznos területen vagyunk. 10 000 hektoliter a tartálykapacitás, ennek a 30%-a fűthető-hűthető, tehát vörösboroknál nagyon fontos, hogy hűteni és fűteni is tudjuk, és a maradék az pedig csak hűthető tartály. De egy 10 000 hektós erjesztőtér és tárolótér is ez egyben. A most kialakított Baranyavölgyi üzem révén könnyebbé vált a munkájuk, mondja a többek között Olaszország, Új-Zéland, Dél-Afrika neves pincészeteiben dolgozó borász. Az üzem az megkönnyítette az ideig életünket, mert 4 telephelyen volt. Külön volt a raktárunk, külön volt a palackozóüzem, az erjesztőüzem, külön volt egy pincébe a tárolás, ez most mind egy helyen van. Tehát így igazából viszont növekedtünk méretben, ezért nem kellett elbocsátani senkit. Tehát meg tudtuk tartani a munkahelyeket. 14 fő. Rappai József azt mondja, kiváló évjárat lesz 2020-ban. Nagyon szerencsések vagyunk, egy nagyon jó évjárat, tehát soha rosszabb évjáratot nem kívánok. Igazából ideális időben tudtuk szedni azt, hogy nyár végén meleg volt, és nem nagyon esett az eső, ezért folyamatosan tudtunk pont annyit szüretelni, amennyit szerettünk volna. És végre az idei évben nem égtek el a savak. Tehát, hogy ugyanúgy, ahogy a cukorfokok magasak voltak, de végre a sav is megmaradt mellette. Úgyhogy így pezsgő alapbort is el tudtuk készíteni, de a korai rozékat is ugyanúgy a fehérborból, az a sárdanét azt igazából nem kellett előbb szüretelni, mindent ideális időben tudtunk szedni. És múlt hét pénteken, hiszen 24-én fejeztük be a szüretet. 4600 mázsa szőlőt szedtek az idén, amiből megközelítőleg több, mint 6000 hektoliter bor készül. A szekszárdi bodri pincészetben már az új eszközök segítségével zajlott az idei szőlőfeldolgozás. Itt is nagy arányú fejlesztéseket végeztek az utóbbi időben. Elmúlt 2 éves pályázatnak köszönhetően nem csak technológiai bővítést hajtottunk végre, ami 11 000 hektoliter volt, hanem gépeket szereztünk be, préseket, egyéb más szőlőfeldolgozás és szőlőfeldolgozás segítőgépeket. Építettünk egy 600 négyzetméteres csarnokot, ami szintén a fejlődés lehetősége, hogy zárt térben is tudjunk minél jobb körülmények között, minél jobb minőségben erjeszteni.
itt még fontos az ezekben a pályázatokban, hogy itt zöldültünk is, összesen itt most 100 kilowattnyi napelemparkot építettünk ki, ez segíti a munkát, segíti a zöldülésünket, segíti a kisebb pénzbe történő feldolgozást. A három prés mellett szőlőt kihordó garatot vettünk, akkor a palackozó gépsorhoz vettünk csomagológépet, akkor vettünk targoncát, tehát minden, ami segíti a szőlőművelést. Tehát most hirtelen ez teszem be, de vettünk szivattyúkat, vettünk szőlőbogyózót, tehát ami segíti a minőségi munka lehetőséget. Azonban nem állnak itt le a fejlesztéssel, hiszen egy újabb projektet szeretnének megvalósítani a közeljövőben. Nyertünk egy pályázatot Bátaszékre, ahol is egy feldolgozó kapacitásbővítést építünk ki. Ott van nekünk 120 hektár szőlőnk Bátaszéken, a volt Hilton birtok, és annak a feldolgozásának egy részét vinnénk oda ki. Ott lenne a kék szőlőből a standard vörös bor készítés. Ide szexállna csak a prémium vörös bor kerülne, a fehér és a rozé feldolgozás. Tehát ez a tervünk, a jövőbeli tervünk. Itt 100 hektárnyi standard alapanyag kerül majd feldolgozásra. Az új feldolgozó üzemmel tehermentesítik a szekszárdi létesítményt, és plusz munkahelyeket is teremtenek. Jövőre már ezen a telephelyen is zajlanak majd a szüreti munkák. Korlátozások alá került élelmiszerüzletek, bezárt vendéglátóhelyek. Ez jellemzi mostanában a kereskedelmet Magyarországon. Hámori Róbert, tolnai étterem tulajdonos azt mondja, félő, hogy a Tolna megyei vállalkozások 50%-a nem éli túl a járvány második hullámát. Az állam adókedvezménnyel és bértámogatással segíti a vállalkozásokat. Feltöltött polcok várják a vevőket ebben az élelmiszerboltban. Ez az ágazat a kereskedelem egyik olyan szegmensét képviseli, amit biztosan nem zárnak be a járvány ideje alatt sem. Viszont az óvintézkedési szabályokat szigorúan be kell tartatniuk az odalátogató vásárlókkal is. Az első hullám tapasztalataiból okulva csak a kötelező védelmi intézkedéseket vezetik be. Alapvetően az első hullámban visszafogtuk a vásárlóknak a számát, akik egy adott időszakban a boltban tartózkodhattak, és azt tapasztaltuk, hogy igazából mi szigorúbbak voltunk sokkal, mint a múltig, és emiatt a vásárlóinknak a jelentős része átpártolt, és ezt az intézkedést nem szeretnénk megint ennyire szigorúan. Talán a legnagyobb tanulság az volt, hogy gondolkodni kell minél többet, és utána cselekedni. Tehát ott hirtelen ugye az első hullámban behúztuk a kéziféket, vásárlók száma, kosarak száma, minden egyéb intézkedés, és a többi vállalat pedig nem így járt el, vagy nem ennyire drasztikusan. És ezt tanultuk talán, hogy elsőnek figyelni a többiek példáját, és utána alkalmazni a mi boltjainkban ezt. Az eladók életét is megnehezítették a vírus járvány miatt hozott intézkedések. Molnár Tamás elmondta, hogy vannak olyan vevők, akikre rendszerint rá kell szólni az óvintézkedés betartása miatt, és ez néha el is fajul. Alapvetően az a feszültség, ami felgyülem lett az emberekben, az sokszor sajnos az eladóinkon, a boltvezetőinken csattan a maszkhasználat miatt, úgyhogy sajnálatos módon ez még egy plusz teher sok esetben. Volt sajnálatos módon arra példa, hogy rendőrt kellett hívni egy boltban a maszk használat miatt, amikor figyelmeztettük a vásárlót, nagyon agresszívan lépett fel az eladóinkkal, de tehát hál' Isten a vásárlóknak a nagyobb része partner ebben, és csak egy nagyon-nagyon kis hányada van, aki mint egy lázadó vagy egyet nem értését fejezve ki csak azért sem, de azt mondom, hogy azért ugye 99%-uk partner ebben. Minden dolgozónk azon van, hogy a kockázatot minimálisra csökkentse, megteszünk mindent tőlünk telhetőt, és én azt mondom, hogy boltba járni még biztonságos. A vendéglátóiparban dolgozók még ennél is nehezebb napokat élnek át. Üresen álló asztalok és székek. Ez a látvány fogadta kameránkat az egyik tolnai étteremben. A november 11-én életbe lépett kormányrendelet értelmében a vendéglátóhelyek nem fogadhatnak vendégeket. Ezzel jó néhány vállalat sorsa el is dőlt. A nagyobb éttermekben azonban nem állt meg az élet, hiszen elvitelre továbbra is készíthetnek ételt. Aki tudott, élt is ezzel a lehetőséggel. Nagyon kemény a helyzet. Természetesen az állam kiegészítésével megpróbáljuk megtartani az alkalmazottakat, illetve a kollégákat. De nagyon nehéz. Tehát az, amit kapunk segítséget, inkább azt mondom erre, hogy ne kapnánk segítséget, csak menjen a cég,
üzemeljen, legyenek rendezvények. Tehát azt gondolom, hogy túlélést éljük. 21. órában vagyunk, és most nem csak magamról beszélek, én azt gondolom, hanem a kisebb presszokról, kávézókról, ahol ugye nincsen ételkiszállítás, de nekik valahogy túl kell élni ezt az egészet. Hámori Róbert szerint lesznek vállalkozások, akik nem vészelik át a járvány második hullámát. Legfőképpen a kis vállalkozóknál látom a gondot, problémát, ők nem fogják túlélni. Tehát ő náluk egy 50%-os bezárás fog történni. Aki egy kicsit tudott tartalékolni és tudott bármilyet csinálni, az most még ezt túléli, de a következő hullámot már mi sem fogjuk tudni így túlélni. Ezek kis vállalkozások, ahol maximum 2 alkalmazott van, vagy 1 alkalmazott van, vagy saját maga csinálja a boltot, de egyszerűen hát most megkérdezem én, hát most senki nem mehet be. Akkor honnét lesz bevétele? A rezsikiadása az ugyanannyi lesz, mert a villanyszámra, a vízszámra nem lesz kevesebb. Ugye? Tehát ezért mondom azt, hogy ezek a dolgok, tehát mérlegelésképpen őket érintik nagyon-nagyon. Hozzáteszem bennünket is, csak valahogy ezzel az ételkiszállítással, meg hogy át kell-e csoportosítani mindenkinek azt, hogy a felszolgálókkal vitetjük ki az ételeket, a másikat, tehát mindenkit tudtunk hasznosítani valamilyen szinten. Az, hogy az ember tartalékol és megpróbál túlélni, és egy stábot megtartani, akikkel eddig jól dolgozott, azt nem szeretném elengedni, mert utána sokkal nehezebb lesz tulajdonképpen visszahozni őket, vagy ha vissza lehet hozni őket. Erre mondjuk az állami támogatás egy segítség volt, ugye ez az 50%-os támogatás, de nagyon nehéz. Tehát a másik 50-et is nagyon nehéz összeszedni. A problémát a kormány is érzékelte. Éppen ezért az operatív törzs tervet készített a szegmensben dolgozó vállalkozók és munkavállalók megsegítésére. A vendéglátás és szabadidő ágazatban működő vállalkozásokat és az ott dolgozókat több eszközzel is segítjük most. Egyrészt adókedvezményekkel, ezek a cégek mentesülnek a szociális hozzájárulási adó, valamint a szakképzési és rehabilitációs hozzájárulás fizetése alól. A kisvállalati adózók esetében pedig nem számítanak bele az adóalapba a személyi jellegű kifizetések. Másrészt pedig bértámogatással is segítjük őket. A támogatás mértéke a munkavállaló bruttó bérének 50%-a, és mindössze 2 feltételt kell teljesíteniük ahhoz, hogy a vállalkozások megkaphassák ezt a támogatást. A munkavállalót ne bocsássák el, és meg is kapja a fizetését. A kérelmezéshez szükséges formanyomtatványt a munka.hu oldalon tölthetik le az igénylők. A kormány támogatása nélkül a koronavírus járvány a hazai vállalkozások jelentős részét vitte volna csődbe. Az első hullám idején Tolna megyében is volt olyan cég, amely a gazdaságvédelmi intézkedéseknek köszönhetően tudott munkahelyeket megvédeni. Most a második hullám kellős közepén pedig egy több milliárd forintos dunaföldvári fejlesztést jelentett be néhány napja Varga Mihály pénzügyminiszter. Még júliusban készültek Tolnán ezek a felvételek, akkor a városban működő autóalkatrészeket és egyéb elektronikai, valamint finom mechanikai eszközöket gyártó cég ügyvezetője Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminisztertől vehette át a kormány támogató okiratát. A cég 282 millió forintot kapott az államtól. A forrást egy több mint 500 millió forint összköltségű fejlesztéshez használhatták fel, aminek során gépeket vettek, így új munkahelyek jöttek létre a városban. A külgazdasági és külügyminiszter akkor arról beszélt, hogy a kormány a világjárvány idején kiemelt figyelmet fordít a hazai vállalatok támogatására, mert ez a munkahelyek megőrzésének egyik legfontosabb lehetősége. Dacára annak, hogy ma a világgazdaságból érkező hírek szinte kivétel nélkül rossz hírek, a leépítésekről, válságról, csődhelyzetekről, gyárbezárásokról szólnak, mi itt Tolnán egy újabb beruházásról, újabb magyar munkahelyek megvédéséről, és ezáltal családok életének további kiszámíthatóságáról beszélünk.
Elhangzott már ügyvezető igazgató úr részéről, hogy a világjárványnak komoly gazdasági hatásai vannak. Ez sajnos így van, de túl azon, hogy gazdasági hatásai vannak, először az egészségügyi hatásaival kellett szembenézni és megküzdeni. És szerintem büszkén mondhatjuk, hogy a magyar emberek összefogásának köszönhetően Magyarország megnyerte az első csatát a koronavírussal szemben, és az egészségügyi védekezés első szakaszát sikerrel zárhattuk le. Ugyanakkor azt is látjuk, hogy a térségben visszatérőben van a vírus, a világ és a térség egyre több országában is egyre rosszabbak a számok, ezért nyilvánvalóan nem haboztunk, és a jövőben sem fogunk habozni, meghozni azokat az intézkedéseket, amelyek ahhoz szükségesek, hogy a korábbi erőfeszítéseink eredményeit megvédjük. A járvány első hulláma alatt a kormány az országban 806 középvállalkozást segített, összesen 377 milliárd forinttal. A cégek így nem csak a már meglévő dolgozóikat tudták megtartani, de a fejlesztések révén új munkatársakat is felvettek. A gazdasági védekezésnek egy nagyon fontos célkitűzése az, hogy meg tudjuk védeni a magyar emberek munkahelyeit, és legalább annyi új munkahelyet hozzunk létre, mint amennyi munkahelyet a válság elvisz. És ez a kulcs, a munkahelyek megvédése. Ugye nagyon gyakran mindenfajta ideológiai vitákat lehet nyomon követni azzal kapcsolatban, hogy egy válságban mit kell tennie egy kormánynak. Mire adjon pénzt, kinek, hogyan, mennyit. De szerintem az ideológiai vitákat nyugodtan zárójelbe tehetjük, abban az esetben persze, hogyha a kérdést racionálisan fel tudjuk tenni. És a kérdés pedig racionálisan valahogyan úgy szól, hogy mi kell ahhoz, hogy a magyar gazdaság újra sikeres lehessen. És a válasz egyértelmű, a magyar emberek munkája kell hozzá. Nem kiszolgáltatottsághoz vezető hitelek, hanem a magyar emberek munkája. De az, hogy a magyar emberek dolgozhassanak, ahhoz munkahelyek kellenek, és ellentétben egyes tévhitekkel a munkahelyek nem csak úgy lesznek, nem csak úgy ide pottyannak az égből, hanem ahhoz munkahelyeket létrehozó, azokat megvédő vállalatok kellenek. A tolnai fejlesztésnek és a kormány támogatásának köszönhetően csak ebben a városban több mint 200 munkahelyet sikerült megvédeni a járvány első hullámának végén. Tolna megye is rendkívül jól teljesített az elmúlt időszakban. Amúgy is elmondható, hogy Tolna megyére, a Tolna megyei emberekre mindig is számíthattunk, főleg akkor, amikor bajban volt az ország, volt már ilyen 2010-ben is, amikor is a magyar emberek teljesítményének köszönhetően sikerült kilábalni a nehéz időszakból, és nem csak túléltük a válságot, hanem erősebbek is lettünk utána, mint voltunk korábban. Így volt ez 2010-ben, és így lesz ez most 2020-ban, illetve 2020 után is. 2010-ben itt ebben a megyében 10% fölött volt a munkanélküliség, most pedig 2,4%, tehát gyakorlatilag a negyedére csökkent, miközben az ipari termelés 2,5-szeresére nőtt. Ebben a beruházási programban összesen 11 Tolna megyei vállalat kötelezte el magát, összesen 5,3 milliárd forintnyi beruházás mellett. A kormány a második hullám kezdetén újabb a középvállalkozásoknak szóló gazdaságvédelmi intézkedésekről döntött. Most 50 milliárd forintból ismét pályázatot írtak ki a közepes beruházások támogatására. Azok a cégek kapnak maximum 280 millió forintot, amelyek vállalják, hogy beruházások nyomán senkit, egyetlen munkavállalót sem bocsátanak el, a támogatás pedig az egész beruházás egyharmadát teheti ki. Hasonló intézkedések segítek egyébként a nagyvállalatok túlélését is. Varga Mihály pénzügyminiszter néhány napja egy dunaföldvári papírgyár virtuális alapkőletétele kapcsán készített videóüzenetbe jelentette be, hogy a kormány 40-ről 80 milliárd forintra emeli a nagyvállalati beruházási támogatás mértékét. A nagyvállalati beruházási támogatáson keresztül 5,5 milliárd forinttal segítjük a vállalat beruházását. A támogatási program eredményes, már közel 300 milliárd forintnyi fejlesztéshez járult hozzá, és újabb beruházások várhatók. Ezért a kormány fontos döntést hozott, a program keretét megduplázza, a mostani 40 milliárd forintról 80 milliárd forintra emeli. Így még több beruházás valósulhat meg, amely a munkahelyek védelme mellett a gazdaság újraindulását is segíti. A dunaföldvári céget tehát a program során 5 milliárd forinttal támogatja a kormány, a vállalat teljes fejlesztése pedig 16 milliárd forintot tesz ki. A 16 milliárd forintos beruházás több száz munkahelyet véd meg,
és 50 új munkahelyet teremt a térségben élőknek. Emellett hozzájárul Magyarország önellátásához a higiéniai papírtermékek területén. A kormány tehát összesen több 100 milliárd forinttal segítette és segíti a vállalkozásokat a járvány ideje alatt. Csak a nagyvállalati programnak köszönhetően már 300 milliárd forint került így a legnagyobb foglalkoztató cégekhez. A következő tanévben is folytatja a tavaly megkezdett pályaorientációs képzést a Tolna megyei szakképzési centrum Eszterházy Miklós szakképzőiskolája Dombóváron. Ez az oktatási forma alkalmas arra, hogy a tanulási nehézségekkel küzdő gyerekek megtalálják a képességüknek leginkább megfelelő szakmát. Kemény Kornélia, a Dombóvári iskola helyettes vezetője azt mondja, az eredmények visszaigazolták azt az elképzelést, miszerint a szükséges támogatás mellett megtalálható a legmegfelelőbb szakma ezeknek a gyerekeknek is. A Tolna megyei szakképzési centrum Dombóvári Eszterházy Miklós szakképzőiskolájában az ország hat másik intézményével együtt elsőként indítottak olyan képzést, mely a tanulás és a szakmaválasztás nehézségeivel küzdő gyerekek számára nyújt támogatást. A próbaév sikeres volt, így a szakemberek az előkészítő évi képzést az ország összes szakképző intézményébe bevezetésre ajánlják. Én azt mondom, hogy nem baj, ha kötelezővé teszik, ugyanis ez a program olyan 8. osztályt végzett, tehát sikeresen elvégezte az általános iskolát ezek a gyerekek, tanulók, viszont bizonytalanok, valamint kompetencia hiányosak, készséghiányosak, van, hogy tanulásukban akadályozottak is, és nagy segítség kell nekik ahhoz, hogy utána igazán célokat tűzzenek ki maguk elé, és pályát válasszanak, amivel az életüket megalapozzák. Hát mi erre készítjük őket fel. Ebben a tanteremben folyik a képzés, melynek kialakítása is jelzi, nem a hagyományos iskolai módszerek alapján történik az oktatás. A szakmaválasztás lehetőségét pedig úgy kínálják fel a gyerekeknek, hogy tapasztalatokat szerezhessenek számos munkaterület mindennapjaiból, és ezek alapján hozhatnak döntést arról, merre szeretnének tovább lépni. Az első évben, az elmúlt évben 22 ilyen tanulónk volt ebben az osztályban, akiknek tehát ez teljesen más gondolkodásmódot igényel ez az egyéni tanulás út. Ez a gyerekeknek a mentorálása. A hétköznapokban tényleg azt mondhatom, néha egy kis családpótló is, akik ezekben az osztályokban dolgoznak, és mindenben más. Tehát ha egy napot mondok, akkor az nem úgy kezdődik, hogy a gyerekek bejönnek, becsengettek, bevonulnak, leülnek, kipakolnak, hanem egy olyan családias hangulatban kezdik el, elmesélik a kis dolgaikat, problémáikat, tehát egy ilyen feszültséglevezető és örömbánat megosztó fél órát együtt, sokszor együtt reggeliznek a nevelővel, és indítják el a napot. A módszerekben pedig ez már mutatja azt, hogy itt nem tantárgyakban kell gondolkodni. Tehát itt nem tantárgyak vannak, hanem modulok. A modulokban alapkompetenciafejlesztések vannak. Tehát természetesen, hogy a reál, a humán tantárgyaknak a megerősítése, tehát nem az általános iskolában elmaradt készségek és képességek fejlesztéséről, vagy a tananyag fejlesztésről van szó, hanem maguknak, a gyerekeknek egyszer egy önismeret, hogy ő saját magát biztosan tudja, hogy milyen pozitívumokkal, milyen negatívumokkal, vagy mondjam erősségekkel, gyengeségekkel rendelkezik, és természetesen az erősségekre alapozva fejlesztjük őket tovább. Az iskola az előkészítő év után saját képzési rendszerében ad lehetőséget a gyerekeknek a továbbtanulásra. Azon kívül, hogy alapkompetencia fejlesztés folyik, viszont a munkavállalás kompetenciájának a kiemelt fejlesztése történik, és mi adunk nekik lehetőséget arra, hogy megismerjék a szakmákat. És ez nem csak iskolán belül történik, amikor szakoktatók itt az intézményen belül a műhelyekben és az egyes szakmáknak az alap ismereteivel ismertetik meg a gyerekeket, hanem mi kivisszük őket munkahelyekre, külső gyakorlati helyekre, ahol végignézhetik, hogy igazán ez a szakma mivel jár.
milyen készségek kellenek ahhoz, hogy egyáltalán ezt el tudja látni. De sokszor az egészségügyi dolgok is számítanak, mert hiába választott volna, mondjuk szívesen lenne festőmázoló, kiderül, hogy szintévesztő. Tehát itt nagyon sok minden befolyásolja azt, de mi ebbe ugye szépen irányítgatjuk őket, és itt iskolán belül is kipróbálhatják. Tehát nem beszélünk a szakmáról, hanem kipróbálhatják önmagukat. Tehát részt vesznek egy főzésen, részt vesznek egy hegesztésen, részt vesznek olyan lehetőségeket, amit mi tudunk nyújtani. Az első évben összesen egy olyan gyerek volt, akit nem sikerült további képzésbe bevonni. Kemény Kornélia véleménye szerint minden az általános iskolában végző diák számára, és különösen a nehéz háttérrel élők számára előnyös lenne egy ilyen év elvégzése, mert a tapasztalatok azt mutatják, a 14 éves gyerekek még nem érettek arra, hogy szakmát válasszanak, hiszen nincs meg hozzá a megfelelő kompetenciájuk. Hozam című gazdasági magazinunkat látták, köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! A műsor támogatói: Tolna megyei szakképzési centrum, Tolna megyei kereskedelmi és iparkamara.